L'histoire de la musique militaire s'écrit depuis plusieurs siècles. C'est avec leur art qu'ils sont au service de la patrie. Ils interprètent l'amour de la patrie par la langue universelle de la musique. They serve patriotism with their art. Pour cette occasion spéciale, elles sont aussi accompagnées par la chanteuse Hajnal Kades, qui a dit de cette performance commune: je remercie le ciel de pouvoir chanter ensemble avec l'orchestre central de l'armée hongroise, car c'est l'amour de la patrie et la foi en Dieu qui nous donne la place partout dans le monde. She said the following about the co-production. I thank God for having the opportunity to sing, accompanied by the Central Orchestra of the Hungarian Armed Force. Patriotism and faith in God provides a place in the world for all of us. Au programme de l'Orchestre central de l'armée hongroise, nous allons entendre la marche de Rákóczi de Berlioz, une suite intitulée Ballade sur la patrie, l'œuvre Frigyes Hidas, Fantaisie et fugue et Alléluia de Leonard Cohen. L'orchestre est dirigé par le lieutenant-colonel Imre Szabó, avec la participation de Hajnal Kades, chanteuse. Composed by Hector Berlioz, a musical composition, Ballade on the Homeland, Fantasy and Fugue, composed by Frigyes Hidas, and Hallelujah by Leonard Cohen, with the participation of singer Hajnal Kades. The orchestra will be conducted by Imre Szabó.
ez a földnek minden java. Hozzám ide, s hozzám, bárcsak határidőt látnám, látom füstjét, de csak alig az ég alatt sedítedik. Míg azt mondják, nem a füstje, csak a nagy hegyeknek kötje, felmenekén a nagy hegyre, annak is tetejére. Onnan nézek hazám felé, édesanyám háza felé. Onnan nézek hazám felé, édesanyám háza felé. Volt itt mindig, aki bátran szólt, mindig voltak nagyot álmodók, a nincsből is várat építők, az el nem csüggedők. Hány nagy gondolat és mennyi szív, ami századok múltán is tetre hív, most is új tavaszt vár és jót remél, hogy fel nem ad, hogy él. Bár csak értenénk a múlt intő szavát, az égre vésett jelzést, mi csak szívünk lát. Jöhet bármi, te mindig tudd, hogy áldott itt e föld, a hömpölygő folyók, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, boldog és jövők. Minden hozzáfűz, álma bennünk testet ölt, így lesz ez örökké. Mennyi érzelem és szenvedély, mely a téli fagyban is visszatér, most is új tavaszt vár és jót remél, hogy fel ne add, hogy él. Nem a gyűlölet, a gyávaság, csak a szeretet az, ami visz tovább, hogy szebb napokban is mindig lásd mások fájdalmát. Bár csak értenénk a múlt intő szavát, az égre vésett jelzést, mi csak szívünk lát. Jöhet bármi, te mindig tudd, hogy áldott itt e föld, a hömpölygő folyók, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, boldog és jövők. Minden hozzáfűz, álma bennünk testet ölt. És ha gyermeked azt kérdezné, miért vagy büszke rá, hogy miért szebb e táj bárminél, taníts meg neki holdköltőink énekét, hogy miért él bennünk a hűség, a síron túl is még. Jöhet bármi, te mindig tudd, hogy áldott itt e föld, a hömpölygő folyók, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, boldog és jövőnk. Minden hozzáfűz, álma bennünk testet ölt. Jöhet ezen új barát, sose keres új hazát.
csakort, mit Dávid játszott, s az Úr kedvére volt. Bár téged nem érdekel, elmondom újra. Az 5-ös követte a 4-eset, egy mól, egy túr, s már is megszületett. Csak király zavarban súgta, halleluja, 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 bizonyság kellett, bár volt hited, a háztetőt ágyhoz hosszan nézhetted, a hold fényében fürdett, kivirulva, mert minden szóban fény ragyog, és mindegy, melyiket hallgatod, hogy szent vagy összetört, a halleluja. Halleluja, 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 én próbáltam, de ennyit telt, kezemre érint és nem felelt. Igazat mondok, bármi szép vagy csúnya, s bár meg lehet, hogy tévedek, a dal ura elé úgy léphetek, hogy ajkamon nincsen más, csak halleluja, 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 a világra, és benne minden magyarra. Ámen. Nagyon szépen köszönjük. C'était magnifique, merci beaucoup à Hajnal Koresh. Amit ugye a kamerákon keresztül nem látnak a nézők, Et ce que les spectateurs ne voient pas derrière la scène, és felemelőbb tout le monde est là avec un grand sourire. Kereszténység és magyarság 1000 éve. Le christianisme et les Hongrois ensemble sur la route depuis 1000 ans. Le christianisme est une communauté des disciples de Jésus. Le christianisme est le principe directeur qui a défini la vie de l'Europe pendant longtemps. Il s'agit d'un patrimoine vivant. Ce que nous en faisons est notre responsabilité. Nous, les Hongrois, sommes gardiens d'un héritage millénaire. Nous avons préparé le congrès et nous y avons participé dans l'espoir que notre foi sera renforcée et renouvelée, tant individuellement que collectivement. Christianity is a guiding principle which has defined life in Europe for a long time. It is a living heritage. What we do with it is our responsibility. We Hungarians are the custodians of a millennial heritage. We prepared and attended the Congress with the hope that our faith will be strengthened and renewed both individually and in the community. Nous nous trouvons devant le Parlement, notre mémorial national.
Nous sommes venus pour fêter. Nous sommes venus pour célébrer notre foi. Jésus lui-même a dit que là où 2 ou 3 se rassemblent en son nom, il sera là au milieu d'eux. Nous sommes ici et il est ici. Standing at the foot of our national memorial. We have come here to celebrate our faith. Jesus himself said that where 2 or 3 gather in his name, there he will be. We are here and he is here too. Ahogy Ferenc pápa mondta, Comme le disait le pape François, l'Eucharistie guérit parce qu'elle nous unit à Jésus. Elle nous aide à nous conformer à sa manière de vivre, la capacité à se rompre et à se donner à ses frères, à répondre au mal par le bien. Il donne le courage à nous sortir de nous-mêmes, à se pencher vers la fragilité des autres, comme Dieu le fait avec nous. Continuons notre préparation à l'Eucharistie et à la procession pour devenir capables d'un changement avec lui. As Pope Francis said, the Eucharistic heals by uniting us with Jesus. It helps us to embrace his way of life, his ability to break and give himself to his brothers and sisters, and to respond to bad deeds with good ones. It gives us the courage to step out of ourselves and bow down with love to the fragility of others, as God does it with us. With this hope, let us continue to prepare and let us tune in for the Mass and the procession. With these, we can be able to change. Ahogy a színpadi programunkat, hölgyeim és uraim, a virtuózok tehetségeivel folytatjuk. 7 évvel ezelőtt láthattuk először a televízióban ezt a klasszikus... Notre programme scénique se poursuit avec les talents du programme télévisé Les Virtuoses. Il y a 7 ans, nous avons vu pour la première fois ce concours de talents de musique classique à la télévision. Pas seulement une émission de télévision, mais un mouvement qui en est né. Une communauté qui s'attache non seulement à découvrir de jeunes talents de la musique classique, mais aussi à leur offrir des possibilités de développement par la suite. Accueillons chaleureusement les jeunes virtuoses. Et maintenant, Handel Halvorsen Passacaglia, interprété par Zoltán Bácsi-Schwarz, violon, Daniel Ali Lugosi, clarinette, Henri Wieniawski, caprice, Mariam, hegedű. et puis Johannes Brahms, Szűcs apor átirata, első magyar Johannes Brahms, transcrit par Apor Szűcs, dans hongroise, interprété par Amira Abu-Zahra et Mariam Abu-Zahra au violon, Zoltán Bácsi-Schwarz à l'alto, Daniel Ali Lugosi à la clarinette, Ella Schmalz au violoncelle et Adam Sarkozy à la contrebasse. That we first saw the classical music talent show on television. Not just a TV show was born, but a movement, a community in which they focus not only on discovering young talents, but also on providing them with opportunities for development afterwards. The following pieces will be performed today. Handel Halvorsen Passacaglia, performed by Zoltán Bácsi-Schwarz on violin and Daniel Lugosi Ali on clarinet. Henry Wieniawski, Caprice Opus 18/1, performed by Amira Abu-Zahra and Mariam Abu-Zahra on violin, and Johannes Brahms, transcribed by Apor Szűcs, First Hungarian Dance, performed by Abu-Zahra Amira and Abu-Zahra Mariam on violin, Zoltán Bácsi-Schwarz on violin, Daniel Lugosi Ali on clarinet, Ella Schmalzl on cello, and Adam Sarkozy on double bass. A warm welcome to the virtuosos. Fogadják szeretettel a virtuózokat!
Hölgyeim és uraim, három a kongresszus Mesdames et messieurs, népszerűsítésében maintenant, szerepet vállaló nous allons entendre et voir trois messagers qui avaient la tâche de faire la promotion du congrès. Gergő Danielfi était dans la super finale du concours Le Chant et il l'a aussi gagné en 2018. Il a son propre orchestre, Gergő Danielfi et les Voyageurs. Et il a dit: moi, je suis devenu croyant quand ma mère est décédée, car j'espérais qu'elle resterait avec moi. Et j'ai aussi confiance que quelqu'un est toujours là pour me tenir la main. Next are three heralds involved in promoting the Congress. Gergő Danielfi won the super final of the Song Television Contest in 2018. Currently, he composes songs with his own band, Gergő Danielfi and Travelers. I became religious, he said, when my grandmother passed away, because I trusted that she would stay here with me. And I also trust that someone is always here with me to hold my hand and to help. Ürge Forzac Diana, Diana Ürge-Forzac est astrophysicienne et chercheuse en sciences climatiques et lauréate du prix Nobel de la paix, professeure de l'Université de l'Europe centrale et d'ailleurs mère de 7 enfants. Elle a dit: celui qui pratique sa foi et vit vraiment selon l'enseignement du Christ et travaille selon cet enseignement, il ne peut pas suivre les modèles économiques qui ne font que tirer du profit, suivre les affaires qui ne courent qu'après les biens terrestres et uniquement à leurs propres biens, qui causent le problème entier d'ailleurs. La tâche, la mission de l'homme chrétien consiste à montrer que la base d'une vie bien, agréable et heureuse est la communauté avec Jésus. Nous pouvons vivre dans une communauté où les mots d'ordre sont agir pour les autres et aimer. Nous allons bientôt entendre son témoignage. A Nobel Peace Prize winning astrophysicist and climate researcher and professor at CU is a mother of 7. Her protective, fearful love embraces not only her family members, but our earth as well, and thus all of us. According to her, the protection of our planet is in the hands of believers. She said, those who exercise their faith and truly live and work according to the teaching of Jesus
cannot enter into the models of economic exploitation, the business deals chasing only earthly goods and only for their own benefit that are the cause of the whole problem. It is the task of believers to show that living with Jesus is the foundation of a good and a happy life in which there is prosperity and stability. We can live in a community where the motto is taking action for others and loving others. We can also hear the testimony of her soon. Dolhai Attila barátom tanulmányai Mon alapján ami Attila Dolhai, à la base de ses études, pourrait être fonctionnaire et catéchiste, mais on ne le connaît pas de ce domaine. Mais en tant qu'amoureux héroïque des comédies musicales et des opérettes, lui, il a dit, à cause de la pandémie et aussi à cause d'une opération, j'ai vécu une crise. Je pensais ne plus être capable de continuer à chanter, à jouer sur scène, et que je devrais abandonner ma profession. Mais la demande venue des organisateurs du congrès m'a renforcé que je devais tout continuer, mais dans une autre qualité. Le fait que je faisais des études de catéchiste quand j'avais 20 ans, ces études montrent leur sens aujourd'hui. Les voies de Dieu sont impénétrables. Le Seigneur m'a donné une nouvelle possibilité pour le proclamer. Aujourd'hui, il vous a préparé une surprise à l'occasion de l'année Saint-Joseph. Il va vous montrer une performance père-fille avec sa fille, Luca. Ils seront là tous les deux sur scène. Or a religion teacher. Yet this is not how we know him. We know him as a bon vivant, a hero lover of musicals and operettas. Attila Dolhai said, I went through a crisis because of the epidemic and the surgery as well. It occurred to me that maybe I wouldn't be able to sing and act anymore and that I would have to give up my profession. But the invitation to take part in the International Eucharistic Congress confirmed that I should continue to do all this, but in a different capacity. The fact that in my 20s I studied at a Catholic teacher training college as a religion teacher has started to make sense. God works in mysterious way. I have been given another opportunity by the good God to herald him. This time, Attila Dolhai has prepared a surprise. In honor of the year of Saint Joseph, we can hear a father-daughter performance with his daughter, Luca Dolhai. They will sing an own composition. Mais d'abord, accueillons sur scène Gergő Dániel-Fi et son orchestre, Ádám Szabó et László Lehel Újvári. First you will hear Gergő Dániel-Fi and his orchestra, Ádám Szabó and László Lehel Újvári on stage. Let us give them a warm welcome. Rám néztél és megszülettem, azóta álmodom. Minden este képzeletben, most is melletted vagyok. De te nem mondtad a végén, majd a tévén nézhetem, mi van vele. S majd a hírekből, s a tényekből tudom meg, hogy most milyen jó neked. Emlékszem, azt mondtad, az élet megy tovább, ameddig kék az ég és zöldek még a fák. Amíg az óra jár a hét határban, mindig várnak új és új csodák. S majd a Temze parton bérelünk szobát, és átbeszéljük ott az egész éjszakát. És az erkéről a csillagok majd úgy figyelnek ránk, mint én te rád. Egyszer egy hűs őszi estén a kertben vártalak,
elbújtam és nem kerestél a kedvenc fánk alatt. És csak vártam, és csak vártam, és csak vártam, és te soha nem jöttél. És hogyha éjjelente fáztam, mást akart be, hogyha nagyon fújt a szél. És te azt mondtad, az élet megy tovább, ameddig kék az ég és zöldek még a fák. Amíg az óra jár a hét határban, mindig várnak új és új csodák. Aztán azt mondtad, hogy találok majd mást, akivel sokkal jobban megértjük egymást. Sokkal jobbat, szebbet, rendesebbet, ám ne tőled várjak folytatást. Hosszú volt az este, és te nem jöttél, pedig téged vágytalak egész éjjel. Ablakodba küldtem egy kis csillagot, de a fénye sajnos hozzád már nem ért el. Volt úgy, hogy a hold a vállamra hajolt, én meg éppen pont a napban néztem. Elmúlt az a nap, de minden ugyanaz, és a szívem én egy másikra cserélem. Elmegyek jó messzire, nem leszek senkinek a terhére. Nem írok levelet, nem is üzenek, lesz még tavasz, lesz még nyár, ha én nem leszek. De nem írok levelet, nem is üzenek, lesz még tavasz, lesz még nyár, ha én nem leszek. Szerettelek, azt mondtad, de szerelem örökké tart benne minden óra. Nagy a világ, de nincs benne türelem, elszöktél és nem tehetek róla. Volt úgy, hogy a hold a vállamra hajolt, én meg éppen pont a napban néztem. Elmúlt az a nap, de minden ugyanaz, és a szívem én egy másikra cserélem. Hát elmegyek jó messzire, nem leszek senkinek a terhére. Nem írok levelet, nem is üzenek, lesz még tavasz, lesz még nyár, ha én nem leszek. Nem írok levelet, nem is üzenek, lesz még tavasz, lesz még nyár, ha én nem leszek. Se nappalom, se éjjelem nélküled, sose jössz már vissza, de én várlak. Ablakodba küldök el egy csillagot, becsukom a szemem, újra látlak. Volt úgy, hogy a hold a vállamra hajolt, én meg éppen pont a napban néztem. Elmúlt az a nap, de minden ugyanaz, és a szívem én egy másikra cserélem. Hát elmegyek jó messzire, nem leszek senkinek a terhére. Nem írok levelet, nem is üzenek, lesz még tavasz, lesz még nyár, ha én nem leszek. Nem írok levelet, nem is üzenek, lesz még tavasz, lesz még nyár, ha én nem leszek. Hosszú volt az este, és te nem jöttél, pedig téged vágytalak egész éjjel. Ablakodba küldtem egy kis csillagot,
de a fényes sajnos hozzád már nem ért el. Volt úgy, hogy a holnap államra hajolt, én meg éppen pont a napban néztem. Elmúlt az a nap, de minden ugyanaz, és a szívem én egy másikra cserélem. Hey, elmegyek jó messzire, nem leszek senkinek a terhére. Nem írok levelet, nem is üzenek, lesz még tavasz, lesz még nyár, ha én nem leszek. Nem írok levelet, nem is üzenek, lesz még tavasz, lesz még nyár, amíg itt leszünk. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Kedves testvérek! Azt szeretném veletek megosztani ma, hogyan kerülök a tudomány. Chers frères et sœurs, aujourd'hui, j'aimerais partager avec vous comment mon travail, par le biais de la science, me rapproche chaque jour de Dieu. Et inversement, comment la foi m'aide à trouver des solutions aux problèmes les plus difficiles du monde. Bien que j'ai vécu une profonde conversion à l'adolescence, c'est la spécialisation en physique à l'université qui m'a vraiment ouvert les yeux sur l'incroyable ordre, les étonnantes complexités, l'interconnexion, les interrelations subtiles du monde, des plus grands systèmes galactiques aux plus petits carpes. Nombre de mes camarades de promotion et d'autres scientifiques ont été convertis par ce miracle, car il est impossible qu'il n'y ait pas un chef d'orchestre derrière, une force de génie dépassant notre entendement qui le dirige. Il y a quelques semaines, ma famille et moi étions dans le parc national de Kishkunshaag en tant que bénévoles pour arracher des plants envahissants. Un endroit, je n'ai pas pu finir de les décimer après avoir passé 2 heures à genoux, lorsqu'ils nous ont emmenés faire une promenade vers leur fierté et leur joie du parc national voisin, moins touchés par l'interférence humaine. Alors que nous admirions la végétation variée, un des plus beaux paysages de la Hongrie, mon mari a soudain eu une question intérieure. Pourquoi nous ne voyons ici aucun signe de l'invasion des plants qui ont envahi les bois cultivés adjacents? L'explication m'a stupéfiée. Même si je connaissais parfaitement en théorie l'importance de la biodiversité, là où l'homme n'a pas radicalement interféré avec la nature, les envahisseurs sont incapables de prendre pied dans le système naturellement diversifié, car celui-ci est très doué pour résister et se défendre. Dans ces moments-là, je tombe toujours à genoux devant Dieu. Mon Dieu, comment avons-nous pu être aussi fous pour penser que nous étions plus intelligents que toi et que nous pouvions créer une nature plus parfaite que celle que tu as créée pour nous? Nous nous débarrasserons des choses qui piquent, qui dérangent, qui ennuient, qui dégoûtent, ou qui mangent les produits cultivés pour nous, ou simplement nous gênent parce qu'elles ne correspondent pas à l'ordre stérile et vide que nous avons inventé pour nous-mêmes, au mépris de l'ordre que tu as créé. Mais pourquoi nous avons pensé que Dieu nous créerait des espèces délétères? Dieu a merveilleusement composé le monde, la nature. Ici, la plus petite créature, le bacille, a un rôle et une fonction importants. Un rôle et une fonction importants, sans lequel les plus grands ne peuvent pas survivre. Nous devons nous rendre compte que ce qui nous est devenu très nuisible l'est souvent parce que nous avons tout détruit, tout ce qui aurait pu nous en protéger, qui aurait pu en contenir leur trop grand nombre. C'est nous-mêmes que nous devons blâmer et non pas Dieu. Merci Seigneur de m'avoir donné une vocation qui me rapproche de toi chaque jour de plus en plus,
à travers la connaissance qui nous fait découvrir tes miracles. Car combien de disciplines, combien de scientifiques utilisant tant de méthodologies travaillent depuis tant de siècles pour connaître la création. Et nous ne connaissons qu'une infime partie de l'énorme système d'organisation. Comment? Et merci aussi de ce que, connaissant tes enseignements, je vois la solution aux grandes crises environnementales que les non-croyants ne voient pas. Ce n'est pas que tu nous sauveras de toute façon, même si nous gaspillons, parce que nous sommes le peuple élu, mais que nous sommes dans cette grande difficulté parce que nous nous sommes détournés de toi. Nous, chercheurs chrétiens, avons la solution entre nos mains grâce à tes enseignements. Transformons le monde, l'économie, pour que les valeurs que Jésus nous a montrées en soient le cœur, la base de notre bonheur, et non la course effrénée après les pseudo-idoles de la société de consommation. Nous, chrétiens, avons une responsabilité énorme. C'est nous qui voyons vraiment les merveilles de ta création, et la clé est entre nos mains pour protéger et restaurer ces merveilles. Il ne suffit pas que Dieu nous a donné entre les mains les solutions, mais nous, chrétiens, nous avons vraiment le devoir de les mettre en acte. Merci Seigneur de pouvoir consacrer ma vie à me rapprocher encore plus de tes merveilles par leur connaissance et aussi à les sauver, à sauver la création. Et finalement, merci aussi pour la bénédiction de mes 7 enfants et pour lesquels je dois être responsable 7 fois plus et travailler 7 fois plus. Megvéd, ha bárki bánt, s ha félsz ő átölel, hozzá szól a dal, mit senki más nem hall. Most két kezem, nézd rám, Istenem, töltsd meg szívem fényeddel. Minden nap új remény, benned élek én, tőled tiszta fény, úgy követnélek. Álmunk véget ér, egy csillag elkísér, az égből oly nap kér. Hozzá szól a dal, hozzá szól a dal, senki más nem hall, mit senki más nem hall. Fogd most két kezem, nézd rám, Istenem, töltsd meg szívem fényeddel. S ha egy nap végül elsötétül minden, te vagy ki vársz, és elrövidítesz minden. Egy út, egy élet,
senki más nem hall, mit senki más nem hall. Fogd most két kezem, nézd rám, Istenem, töltsd meg szívem fényeddel. Fogd most két kezem, nézd rám, Istenem, töltsd meg szívem Merci beaucoup. Következzen egy meglepetés dal. Et maintenant, un chant en surprise. Tulajdonképpen egy ima, egy saját ima. Une prière, Szabad imának is ma propre prière, bár une előre prière megírtuk. libre, bien que nous l'ayons composée d'avance. Merci, mon Seigneur. A napsütés a hatalmat hirdeti, a csillagok a nyugalmat fényei. Ott vagy mindenütt, éjben és fényben, tűzben és jégben. Ott vagy száz alakban, emberi szívben, jó akaratban. Bennem így ébred a remény. Köszönöm, jó Uram, köszönöm énekkel, köszönöm, jó Uram, hogy velem leszel. Köszönöm, jó Uram, köszönöm énekkel, köszönöm, jó Uram, hogy velem leszel. A hóesés, az örök megtisztulás, a tavaszi szél, az örök megújulás. Ott vagy mindenütt, télben és szélben, lágy hóesésben. Ott vagy száz alakban, emberi szívben, jó akaratban. Bennem így ébred a remény. Köszönöm, jó Uram, köszönöm énekkel, köszönöm, jó Uram, hogy velem leszel. Köszönöm, jó Uram, köszönöm énekkel, köszönöm, jó Uram, hogy velem leszel. Hogy velem leszel, ha vádol a szív, ellened vív, ne hagyj el soha. Szeress akkor is, ha gyermeked mostoha. Ha kétked a száj, érted mi fáj, szememben félelem. Imába burkolom, tévegő életem. Köszönöm, jó Uram, köszönöm énekkel, köszönöm, jó Uram, hogy velem leszel. Köszönöm, jó Uram, köszönöm énekkel, köszönöm, jó Uram, hogy velem leszel. Köszönöm, jó Uram, köszönöm, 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 jó Uram, köszönöm, velem leszel. köszönöm, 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 köszönöm. Köszönjük szépen! Merci beaucoup. Alig egy óra múlva
Dans moins d'une heure, nous participerons ensemble à l'Eucharistie qui sera célébrée par le cardinal Péter Erdő, primat de Hongrie, archevêque d'Esztergom et de Budapest. Avant la messe, sa sainteté le patriarche Bartholomé Ier de Constantinople prononcera un discours. Et avec un amour et un respect particulier, nous accueillons les servants de messe qui tiennent actuellement leur réunion nationale. Ce sont eux qui servent à l'autel du Seigneur. Et à travers leur service, ils approfondissent leur foi et leur amour pour leur prochain. Moi, je vous salue aussi car je suis un ancien servant d'autel. Salut. In less than an hour, we will take part in the Mass together, which will be celebrated by Cardinal Péter Erdő, Primate Archbishop of Esztergom, Budapest. Before the Mass, Bartholomew I, Patriarch of Constantinople, will deliver a speech. A warm welcome to the acolytes who are now holding their national meeting. Hello to everyone over there. They are the ones who serve at the altar of the Lord. Through the service at the altar, they deepen their faith and love for their brethren. Mesdames et messieurs, dans les minutes qui suivent, nous verrons et entendrons le chœur de danse et l'orchestre de l'ensemble Rajko. L'orchestre Rajko a été fondé en 1952 par Pál Szigethy et Gyula Farkas Szigethy dans l'idée de créer une opportunité pour les jeunes tziganes de cultiver et de développer les traditions de la musique tzigane. L'ensemble a reçu entre autres le prix Kodály et le prix UNESCO. Directeur de l'orchestre István Gerendási, directeur artistique András Suki et premier violon Gyula Fehér. Group and orchestra of the Rajko Art Ensemble. The Rajko Orchestra was founded in 1952 by Pál Szigethy and Gyula Farkas with the idea of creating an opportunity for Roma young people to nurture and further develop the traditions of gypsy music. The director of the orchestra, which has received, among others, Kodály and UNESCO awards, is István Gerendási. The art director is András Suki. The leading violinist is Gyula Fehér. A tánckar 1950-ben alakult. L'ensemble de danse a été fondé en 1950. Il complète les programmes de folklore et d'opérette de l'orchestre Rajko. Avec plus de 60 000 représentations à son actif, l'ensemble Rajko est sur scène depuis 1950. Leur spectacle comprend une production de danse, de jeux de rythme à mékerék, chorégraphiés par László Berzsenyi et István Horváth. Dans le répertoire, nous pouvons également voir deux autres productions, Vol mon hirondelle et Danse tzigane. Sur scène, l'ensemble Rajko. And operetta shows of the Rajko Orchestra, more colorful, was founded in 1950. The Rajko Art Ensemble had more than 60,000 performances in the past. They will perform a dance production called Rhythm Game in Mékerék with the choreography of László Berzsenyi and István Horváth. We can see two more productions from their repertoire, Fly's Fellow and the Gypsy Dance. Welcome to the stage, the Rajko Art Ensemble.
Thank you.